Sziasztok, Petra vagyok. Nagyon gyorsan megy az idő, már kezdődik az április, és természetesen áprilisban is lesz egy szuper érdekes téma itt az Easy Hungarian-nél. Szóval itt az április, végre itt az igazi tavasz, és reggel nem -5 fok van, mint március első felében. Itt nagyon hideg volt márciusban. Ma is egy kicsit hideg van, de most már jobb az idő, csak mindig esik az eső. Na jó, nem mindig, de nagyon sokat. Szerintem az elmúlt 1-2 hétben minden nap esett az eső, és így elég nehéz, ha biciklivel közlekedsz, mint én. Én mindig biciklivel közlekedek, biciklivel megyek mindenhova, és nem nagyon lehet tudni, hogy milyen idő lesz, mert néha süt a nap, akkor nagyon meleg van, aztán esik az eső, megint van egy kis napsütés, megint esik az eső, néha egész nap esik, és nagyon, nagyon változékony az időjárás. Ugye a változékony azt jelenti, hogy sokszor változik. És azt is szokták mondani, hogy áprilisban szeszélyes az időjárás. A szeszélyes az is azt jelenti, hogy sokszor változik, és hogy gyorsan változik ez a szeszélyes időjárás. És ebben a szeszélyes hónapban, áprilisban mi lesz a téma itt az Easy Hungarian-nél? Hát a játék. Játszani fogunk, és a játékról, a játékokról fogok írni a magazinban, és erről fogunk beszélgetni a klubban és a privát programokban. Ha te is szeretnél a játékról olvasni, tanulni, beszélgetni, akkor gyere az Easy Hungarian klubba, vagy a magazinba. Ezeket megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy kattints ide, vagy keresd a linket a leírásban. Szóval a játék lesz a téma áprilisban, és mint mindig, most is 3 szöveget fogok küldeni a magazinban. Az első szövegben arról olvashattok, hogy miért szeretünk játszani. És nem csak gyerekkorunkban játszunk, ugye? Hanem felnőttként is. Amikor felnőttek vagyunk, akkor is fontos a játék. Mire gondolok? Hát nem arra, hogy felnőttként is legózunk, bár valaki legózik, vagy Barbie babázunk, nem. Gondoljunk arra, hogy például a sport is játék. Oké? Tehát amikor olimpiát nézel, akkor is játékokat nézel. Vagy amikor focizol a gyerekeddel, akkor is játszol. A szövegben arról olvashattok majd, hogy miért fontos a játék az emberek életében, és hogy a játék nem csak szórakozás, tehát nem csak azért csináljuk, mert ez egy hobbi, hanem több, mint szórakozás, és van valami más dolog is mindig. A második és a harmadik szövegben konkrét játékokról fogok írni. Az egyik szövegben a Barbie babáról írok. Igen, tudom, hogy ez nagyon trendi volt, nagyon trendi volt Barbie-ról beszélni 2023-ban, amikor a filmet csinálták, de azt gondolom, hogy a Barbie baba története mindig érdekes. Hogyan született ez a baba, mikor született az első Barbie baba, ki volt az igazi Barbie? Mert volt egy Barbara nevű kislány, ki volt ő, és hogy hogyan lett ez egy kultikus játék, az egyik legfontosabb játék a világon. Abból is lehet látni, hogy milyen fontos az emberi kultúrának a része, abból is lehet látni, hogy nagyon sikeres filmet is csináltak Barbie-ról. És nem gyerekfilmet. Látjátok? Nagyon érdekes, tényleg, hogy a játék a mi életünkben, a felnőttek életében is mindig ott van.
A harmadik szövegben egy olyan játékról írok, amit csak felnőttek játszanak, legalábbis Magyarországon illegális, ha a gyerekek lottóznak. A lottóról fogok írni, arról, hogy miért szeretünk lottózni. És ugye a legnépszerűbb lottó az, amikor 90 szám van, és ebből 5 számot kell választani, és nyersz, vagy nem nyersz. Na, és arról is írok a szövegben, hogy miért pont 90 szám, és miért pont 5-öt kell választani. Tehát miért ezek a számok fontosak a lottóban. És persze, ha már a lottóról beszélünk, akkor arról is beszélgetünk majd a klubban és a privát programokban, hogy mit csinálnátok, ha nyernétek a lottón. Szerintem minden ember gondolkozott már azon, hogy mit csinálna, ha nyerne a lottón, vagy ha sok pénzt nyerne. És erről is fogunk beszélgetni. Ha szeretnétek ilyen érdekes kérdésekről beszélni magyarul, akkor gyertek a klubba. Ezek lesznek áprilisban a magazinban és a klubban, és az a kérdésem, hogy szerintetek melyik szöveg, vagy melyik téma lesz a legérdekesebb áprilisban? Melyik szöveget szeretnétek elolvasni? Azt, hogy miért játszunk, és miért fontos a játék az életünkben, vagy a Barbie baba történetét, vagy a lottó történetét. Írjatok kommentet, nagyon kíváncsi vagyok, és jó tanulást kívánok áprilisban is. Sziasztok!